idei termés megszentelésével kezdődött a szüreti napok programsorozat. A gyerekeké volt a főszerep a hajdújárási szüreti napok szombati napján. 3 béka van az én földembe eltemetve. Mesét is hallhattak azok, akik ellátogattak a szüreti napok ünnepélyes megnyitójára. A szüreti napokra vasárnap leginkább a mezőgazdasági gépek miatt látogattak ki az érdeklődők. A szüreti mulatság második napján bográcsokban rotyogtak a finomabbnál finomabb pörköltek. Zenés táncbemutatóval kezdődtek a hajdújárási szüreti napok. Az idei évben ez újdonságnak számít, amit a közönség is nagy örömmel fogadott. Énekszóval kezdődött a hajdújárási szüreti napok zárónapja. Ha a szüreti napok, hajdújárási szüreti napokról beszélünk, akkor általában a szüretről az embereknek a szőlőszüret jut eszébe, de itt hajdújáráson a szüreti napok alatt, a szüret alatt értjük az almaszüretet is. Ugye leginkább almás kertek vannak hajdújárás területén, és így az alma szüretről beszélünk a szüreti napokkor. Ugye a szüreti napok az első az 1968-ban volt, és körülbelül pont abban az időszakban lettek leginkább telepítve hajdújárás területére az almás ültetvények, az almás kertek. Azt hiszem, hogy csak megint kell nézni, és láthatjuk azt, hogy milyen pompásan tud kinézni egy karbantartott almás kert. A szüreti napok azért is jó dolog talán, mert nagyon sokan eljönnek ide hozzánk a szüreti napoknak köszönhetően. Olyan emberek, akik lehet, hogy nem állnának meg hajdújáráson, nem jönnének el hajdújárásra, de erre a 3 napos rendezvényre ilyenkor eljönnek, és azt hiszem, hogy akkor meg tudjuk mutatni nekik, hogy mivel tudunk büszkélkedni, mit tudunk felmutatni, milyen szép gyümölcsök teremnek itt hajdújáráson, amelyre azt gondolom méltán lehetünk büszkék, és ugye hát a hajdújárási alma, hajdújárási gyümölcs határon innen, de határon túl is méltán híres már. Azt hiszem, hogy több évtizedre visszamenőleg a volt Jugoszlávia tagköztársaságától kezdve most az utóbbi időben leginkább oroszországi piacra kerülne a hajdújárási alma, és hát azt hiszem, hogy ez egy jó dolog, mert hogy ugye az volna a lényeg, hogy a termelőink minél könnyebben és minél jobb áron tudják értékesíteni a terményüket. Már itt volt a csöregesütés már volt. Csöregesütés, így van. Ez micsoda? Pénteki napon, ez is már egy bevált programpontja a hajdújárási szüreti napoknak, a helyi nyugdíjas szervezet csöregét süt, egész délután egy 10 asszony, legalább 12 gyúrják, dagasztják a tésztát és készítik a csöregét, és a megnyitó után meg csörege udvarként van nevezve a dolog, osztogatják szét az ott már jelenlévő embereknek a csöregét. És ez már egy... Igen, tessék, hát bocsánat. ez nagyon régóta, és nézd csak, látod, a kiállításnak egy része kint van. Igen. Ez régen is így volt, hogy kint volt. Kint is volt kiállítás. Hát igen, a igen. terasz részén. Igen, igen. Aha, és még az óvoda udvarában igen. látod? Hát igen, az... Még miénk volt az óvoda udvar, nem volt eladva, akkor mindig ott volt a kiállítás. Ez nagy baj, az utóbbi időben nagyon fájó pont nekem az, hogy nincs elég hely, úgy mondjam, ahol meg tudjuk szervezni ezt a szüreti napokat, mert már annyira kinőtte magát ugye az 50 év alatt, hogy már annyiféle programpont, annyiféle lehetőségek megjelenik, hogy már nem tudjuk elhelyezni, nincs hova elhelyezni ezt a sok dolgot. És már egy ilyen tehát nagyon sok, ugye 3 napos, de ez a 3 nap alatt ugye nagyon sok programpontja van az eseménynek, de nagyon sok olyan programpont van, amik már hosszú évekre, évtizedekre visszamenőleg minden évben meg vannak tartva. Borlovagrend, most őszintén nem tudom, szerintem a Szabad Kiensz, nem tudom melyik borlovagrend lehet itt, és hát az ő ruháik vannak, igen. Meggondolom, hogy ők... Na és csak annyit még a szüretbárról, hogy kiegészítsem, igen. Hogy ez ugyanolyan szüretbár szokott lenni, mint ahogy régen az én nagyszüleim, meg az én szüleim csinálták, ünnepelték, hogy
tehát kidíszítve a terem, gyönyörűen földíszítve a terem, a plafonrész, és akkor ilyen lopást, ahol csőszlányok és csőszfiúk őrzik a fölakasztott dolgokat, és akkor persze népviseletbe beöltözve, és akkor ugye az emberek megvan, hogy most már mondják, hogy szabad a lopás bál közben, és akkor a gyerekek, ezek a beöltözött, népviseletbe öltözött gyerekek fölügyelik, és akkor megfizettetik azt a, gondolom apró pénzért azt a lopott dolgot, és akkor ez egy olyan külön varázsa van az egésznek, és annyira a fiatalabbak például sokan nem is találkoztak ezzel, mert ez egy nagyon szép régi szokás, ez a szüret, az a hagyományos szüretbál ezzel a lopással. Úgyhogy és nagyon most mi ezt tavaly is megcsináltuk ugyanúgy, meg tavaly előtt is, és ez nagyon, nagyon tetszik mindenkinek, gondolom főleg a fiatalabb korosztálynak. Na, gyerünk nézzük tovább. Úgyhogy, na nézzük. Talán csak nem a tanító bácsi. Hát megáll az ész, látod? Itt van a Nossián, aki az egészet kitalálta, az egész születi napot, úgyhogy Sajnos nincs évszám. Hát most nem tudni, de 68-ban ő volt a megálmodója ennek az egész dolognak, úgyhogy... Igen. Hogy hívják? Nossián Sándor. Úgyhogy ő volt ennek a föltalálója ennek az. Igen, és azért nem kis dolgot, én azt gondolom, nem kis dolgot talált ki abban az időben, 68-ban. Most meg kell nézni, hogy azóta már hány település környező átvette ezt a dolgot. Az első. Az az egyik, a másik, meg mondjuk éppen múltkor beszélgettem a feleségemmel, és pont erről, hogy 68, 1968 és 50 év távlatában, meg minden, és így mit volt 68-ban. És 68-ban például ugye akkor, ha minden igaz, akkor halt meg Bobby Kennedy. Ha azt hiszem, akkor gyilkolták meg Bobby Kennedy például. Ugye a testvérét azt még 63-ban, ők meg 68-ban, minden igaz. Tehát, hogy nem tudom én, tehát csak azt akartam mondani, hogy mennyivel korábban volt ez. Igen. Hogy azóta mennyi minden már lement a világ eseményekből is. Tehát ez nagyon érdekes dolog, hogy 50 év alatt azért, és itt meg az országnak ebben a végletében meg valaki itt kitalált egy ilyen dolgot. De és azóta mondani a Tanító bácsiról, hogy ő azért a faluban egy nagyon nagy tekintély volt ám, és hogyha ezt a nevet kimondták, hogy Nossián, akkor az én emlékszem, én kislány voltam, úgyhogy 8-os, akkor amikor ő, és azért valaki kimondta ezt, hogy Nossián Sándor, akkor az a nagyon nagy név volt a faluban. Nagyon nagy név volt a faluban, és neki nagyon nagy tekintélye volt az a faluban, és az emberek előtt már azért, azért a tanítóbácsi, ez a tanítóbácsi volt, úgyhogy akkor talán még jobban. Ma már ez nincs. Hát talán ennek köszönhető is az, hogy elejétől kezdve ez a születi napok mindjárt egy ilyen komoly rendezvény lett, mert hogy ő találta ki, és ő kezdte el szervezni, így akkor mindenki úgy állt hozzá, hogy akkor ennek komolyan kell nekiállni. Én emlékszem az én édesapám, és ugye akkor azt a mi utcánkat, az ifjúsági utcát, már mondjuk magyarul a nevét, azt ő volt, ez egy homokos vacak utca volt az egész, olyan homok volt, hogy nem lehetett rajta kerékpárra elmenni, csak gyalogosan. És ő volt az, aki kezdeményezte, hogy az iskoláig ki kell, nem is az iskoláig, csak a vasútig, és úgy adták össze, például emlékszem a világításra, úgy adták össze a pénzt az emberek, meg hogy a gödröknél, tudod, azokat a levezetőket, a vízlefolyásokra, a pénzt, szintén ő volt az, aki az emberek adták össze, és odaadták szívesen, már a Tanító bácsi azt mondta, hogy ez egy jó dolog. Úgyhogy, és tudom, hogy amikor az első vagy a második születi nap volt, ott, ahol az iskola van, most ahol a fiamék laknak, eljött a tanítóbácsi, és akkor mondta, hogy hát akkor itt ezt most nagyon meg kell ünnepelni, megnyitották az utcát, és egy boros hordó meg volt csapolva borra, például az én apukám csinálta, és akkor ott az egy ilyen buli volt, hogy megnyitották az ifjúsági utcát, úgyhogy mindig be voltak vonva a gyerekek úgy, és ez a mai napig így működik, hogy először mindig a kiállításnak a létrehozásra. Aztán úgy volt elejében, én is emlékszem rá, hogy be voltak osztva, és az nagy dicsőség volt, hogyha be voltak ilyen vigyázóknak, őröknek osztva. 2 óránként váltották egymást, amikor a kiállítás reggel 7-kor megnyílt, és este 7-ig záródott, akkor 2 óránként 2 gyerek
váltotta egymást, és ez nagyon nagy dolog volt a kiállításon őrként ott őrséget állni. És az valami aztán én nem tudom mennyi, egy jó pár éve valami miatt megszűnt. Amikor kezdtünk kisebb kiállításokat csinálni, akkor ez valami miatt beszűnt, de a mai napig részt vesznek a gyerekek benne, előtte is, a rendezvény előtt és még a rendezvény után is jönnek, főleg a fiúk segíteni, aztán a kislányok is a kicsit olyan finomabb munkákhoz a lányokat szoktuk mindig hívni, és ez is egy válogatott gyerekekkel történik, 7-es, 8-osokkal, nagyobbakkal, és nagyon szeretnek a gyerekek jönni. Nagy segítség különben az iskola, az mindenképpen, mert ugye nagyon sok dolog van itt, nagyon sok felkészülést igényel, és hát a minden, hogy is mondjam, csak dolgos kézanyagra szükség van. Még a kiállításra kapcsolódóan az jut még eszembe, hogy tanítónén is így mesél róla, hogy én is visszaemlékszek a szüleim is, hogy mennyire, hogy is mondjam csak, mennyire készültek a kiállításra. Mert akkor még ugye úgy volt, manapság már úgy van a kiállítás, hogy mindenki elhozza a kiállítani való gyümölcsét, és akkor közszemlére téteti, és akkor kap érte egy oklevelet, hogy is akkor dicséretben részesül. Viszont régebben meg komolyan jutalom volt, meg versenyre ment, tehát ott komoly tétje volt. Nem is annyira anyagiak terén gondolom ezt, hogy komoly tétje, hanem erkölcsi tétje volt annak, hogyha az én gyümölcsöm, az én nem tudom, almám díjazva volt, vagy ő lett az első. Hát az akkora dolog volt, meg ugye akkor nagyon sok, talán még többen, hogy is mondjam csak, több kistermelő volt, most már ugye inkább tagosodik a nagyobb nagy termelőkre, sokkal több kistermelő volt, és sokkal több termelő hozta a termékét, sokkal többen hoztak el terméket, sokkal nagyobb volt a versengés, és sokkal nagyobb súlya volt, hogyha valaki, sokkal nagyobb súlya volt, ha valaki elhozta és hozott, mert tudom, én emlékszek, a édesanyám az nagyon versenyszellem volt. Mindig, minden, és akkor tudom, hogy mindent úgy fényezte azt az almát, meg az úgy kellett milliméter pontosra, meg már az év elején, hát emlékszem, mentünk ki a gyümölcsösbe, még csak zöld volt az alma, de már, hogy az majd jó lesz a születinapok. És azt merem mondani, hogy nem csak az én szüleim voltak ilyenek, mindenki ilyen volt. Ez valahogy annyira az nagy... Az én apukám is ugyanezt, amit a Rudi most elmesél, én is megértem saját magam, és sajnálom, mert én megígértem, hogy megkeresem azt a diplomát, de sajnálom nem találtam meg. De én emlékszem rá, hogy az apukámnak volt egy fajta almája, amit úgy hívtak, hogy piros delicious, amit szerintem a mai napig az a neve, és az egy nagyon-nagyon különleges alma volt, és még mindig van belőle egy-két fa. És én tudom, azon gyönyörű, az olyan fajta alma volt, hogy ilyen gyönyörű nagyok, és akkor az én anyukám ugyanígy, mint a Rudinak az anyja, hát az a születi nap, az nem volt szabad hozzá se meg se volt szabad érinteni kint a gyümölcsösben, mert azt visszük a születi napukra. És tudom, egyszer az apukám megnyerte az első díjat, pontosan ezzel az almával, és én tudom, hogy pénzjutalmat is kaptunk érte, úgy emlékszem rá, igen, volt vele pénzjutalom is, és én megvettem belőle a magyar lexikont, emlékszem rá, azt a sorozatot, mert nem az Ovi termében van. Már ott volt ilyen padló. Igen. Hát ugye? Ez az Ovidában van. Az Oviban van. Na ez komoly, mert ez valószínűleg 69-ben volt ebből ítélve, tehát második, és ez a második. És először a kiállítás, én is emlékszem rá, hogy a virágkiállítás ott volt, ahogy mész be az Oviba, mentél be az Oviba, és abban az előrészben volt a virágkiállítás. És úgy látsz, vagy az osztályba, vagy a tanteremmel. Látod, már tanterem is padlós volt. Most én annyira nem emlékszek rá őszintén, pedig én abban az épületben jártam még Oviba, de azt tudom, hogy ilyen volt a padló. De várja, ott a Mária néninek a tanterme, mert ott volt 2 terem. Ott az Ovi, fönt, a lépcsős rész, és a léjjel volt a tanterem. Emlékszel? Te nem jártam oda, nem jártam. De mondom, én oda jártam. Hát az Oviba. Az Oviba. Ja, az iskola, azt nem. Ez szerintem abban az osztályban lehet. A tanteremben, én úgy gondolom, hogy az Oviba fönn, mert ott volt padló. Na hát, ez igen. Biztos vagyok benne. Megtaláltuk a második. Igen. Ez biztos, az a második születinap, 69-es. Biztos vagyok. Itt megint csak ez még a kiállítás. Így lehetett bemenni, nem menti ám be úgy, mint most. Itt jegyet vettél. Volt belépő? Volt belépő, igen. Ó, én ezt nem is tudtam. De. És itt a Márta néni ült ebbe a kulipintyóba bent. Nem mondja. De, ez így volt régen. Nem mentél be. Belépőt. Ahhoz, hogy kiállításom, szétnézzenek, hogy bemenjél, be kellett menned itt.
És belépőt kellett fizetni. Hát most nem emlékszek rá, de nem mentél be úgy, Azt hogy a fogtad mindenit. magad, mint most, hogy járkálsz össze-vissza. Igen. Ez is régi kép. Ez is abban az Ezért is időkben volt van. ennek az egésznek mondjuk egy ilyen, gondolom én, Hát egy volt ilyen itt sok súlya, úgyhogy. De ez biztos tudom, hogy pénztár volt. Már itt vetted meg a jegyeket, és azokra a magyarországi előadók, mikor jöttek, akkor itt vásároltak. Én emlékszek rá erre. Úgy emlékszem, hogy nagyon. Ja, hát igen, azt is el kell mondani, hogy nagyon komoly neves előadók is voltak ugye a születésnapokon. Igen. Ez biztos ott volt a kiállításon a viccai. 2004, látod? 2004. Ez is onnan való. És még a régi, ez a színpadon ide. van. Hát a függönyünk, ez a színpadon, ez is akkor van. Ez akkor a meg az. születi Hát napos. ez ugyanaz itt Ez van. ugyanaz, hát igen. Igen, volt egy időszak, amikor a színpadon Színpadon voltak is csináltuk igen. a kiállítást. Igen. Erre, ez fönn van a színpadon. Júj, hát ez azért, hogy a színpad, erre is emlékszem. Én itt voltam akkor már. Ajaj, bőven. Hogy a színpadon történjen valami, és hogy ne legyen olyan dögüres, akkor csináltunk föl akármit, ugye, ami összejött. Ó, hát ez igen, ez a színpadon van. Hát itt a munkálatok. Ez is az, nem? Az. Igen, ez 2004. Látod, ez még mindig ment ez a modern őrület. Aztán döntöttünk, hogy ennek vége. Ilyen modern táncos őrületnek. Ezek a kiállítások voltak a legszebb. Én erre emlékszek, Emlékszel igen. ezekre? Ezek voltak a Hát legszebb. de ez az az időszak, amikor még sokan voltak. Ezek Most már olyan ugye pazar kiállítások voltak, hogy... Melyik esztendő? 2000-es évek eleje. 2000 2000 körül. körül. Ezek olyanok voltak, hogy felállíthatatlanok. Ezt a Miki bácsi csinálta, sajnál nem él már. Én is tőle tanultam meg sok mindent, mert ő nagyon-nagyon tudta ezt csinálni. Nagyon szép érzéke volt hozzá. Hát igen, azért ez komoly munka egy kiállítást azért megszervezni, meg elrendezgetni nem ottan a olyan dolgokat, egyszerű. azt azért Én is tapasztalat, én is gyakorlat kell itt, hozzá, az biztos. Lehet látni, hogy azért ezt itt Hát azért ezt itt elrendezgetni, elpakolgatni, elhelyezgetni ezt a sok mindent azért az eltart. Az időt Hát vesz. ő elkezdte ezt csinálni már, hát már kedden. Hát el is kell. El is kell, most is így van ez. Igen. Csak ő ezt annyira szerette csinálni, nézd a Boldizsár, az iskolatitkára Igen. elájulok. És ezt ő annyira szerette csinálni, jó volt vele, én nagyon szerettem vele együtt dolgozni, ez olyan fütyűrészve, kalapács. Most valami hasonlót szeretnék én Most is, az most idén- sikerül-e? A nagy teremben én is ott képzelem el. Nagy terem, nem tudom, hogy töltsük tele. úgyhogy- Majd valahogy teletütsük. Hát ez sem most volt. Még a kucsera volt a hajjakán a városban. Hát, de a legtöbb kép különben úgy nézem, az az időszakból Igen. van. A legtöbb Igen. kép abból az időszakból van. Ez is az. Erre is emlékszem, amikor jött a fúvózenekar. A megnyitó még akkora őrület volt, olyan nagy buli. Ez is egy pár évben ment, amikor Na, szép. tehát nem a gyerekek, hanem a fúvózenekar jött ki, a városi fúvózenekar. Erre nem Melyik emlékszel? Nem emlékszel? Szabadkai fúvózenekar jött ki. Erre is emlékszem. Akkor még olyan nagy, hosszabb volt az egész, nem úgy, mint most, Igen. hogy 20 perc, hanem hosszabb volt a műsor, és nem gyerekeket léptettek föl, hanem a... Jó, most mink ugye arra törekszünk, hogy helybeliek lépjenek fel, helybeli gyerekek. Mi gyerekeink szoktak föllépni, az iskolás gyerekeink, és ez 15 percnél hosszabbat nem, mert rájöttünk, hogy megterheli az embereket az, ha olyan hosszan, mert végig hallgatnak vagyis végig egy misét, ugye, akkor a beszédeket, és akkor az fölösleges időhúzás. Úgyhogy Hát elég régóta már így csináljuk, hogy 15 Meg hát annál is inkább ugye azt se szabad elfelejteni, hogy ugye ez pénteki nap, de hát vasárnap is ugyanúgy van egy hosszú kultúrműsor, van általában most már egy fellépő is,
meg hát ott is azért, tehát ott is vannak beszédek, ott is vannak különféle Persze. programpontok, Úgyhogy ezt úgyhogy most mi már lecsökkentettük, de ez már évek óta így van. ez meg a motoros találkozó, szombati Szombaton. napon szokott lenni motoros találkozó. Na itt év van, látod az évet? 2004. És ez is már akkor itt van, ez is azt mutatja, hogy már több évtizede hagyomány, hogy motoros találkozó van 14 szombati éve napon. már, Igen, Úristen, igen. se most. Mert ugye volt már, amikor én is megkaptam azt, hogy miért van a születi napokon motoros találkozó. És akkor én meg erre azt szoktam mondani, hogy azt mondom, hogy vannak olyan programpontok, amik már több évtizedes hagyományai vannak, azokhoz nem szabad hozzányúlni. Azokat ugyanúgy bent kell tartani, és meg kell tartani. Maradjon. A csapat az azt hiszem, hogy mondhatjuk azt, hogy kicsi, de erős. Ez igaz, így. Mert, tehát hogy mondjam, tehát egy ekkora horderejű eseménynek a lebonyolítása, és hogy az minden jól működjön, nagyon sok emberre és nagyon nagy odaadásra van szükség. Most az a nagyon sok ember azért nincs meg, de az megvan a nagyon nagy odaadás. Tehát azt hiszem, hogy az ember kieséseket számbelileg most odaadással pótolják az emberek, akik itt részt vesznek a munkákban, mint ahogy a tanítónéni is, meg akik még részt vesznek benne. Mindenki, vagyunk szerencsére, és azt gondolom, hogy ez valahogy mindenkinek ilyen, talán hitvallása. Igen, nem, ez, aki ebbe belekavarodik, én például saját magam, de látom a fiatalabbakat is, aki belekavarodik, nem adja föl, akkor azon a pár napon odaadja magát maximálisan, nem? Ezt nem lehet másképp csinálni. Azt gondolom, hogy ha valamit csinálunk, akkor nem lehet félgázzal. Tehát én meg főleg ilyen ember vagyok, Hát én igen, is, hogy olyan. nincs olyan, hogy most én akkor ezt így, csinálom is, de nem is, de hát hagyjunk, nem. Ha És csinálom, az a jó akkor benne, csinálom. már most bocsánat, hogy belevágkoztam, az a jó benne, hogy viszi magával az embert. Mondjuk én is már sokszor mondom, mit keresek én ezzel fiatalok között, és akkor hát jön ő, és akkor én is úgy sodródok vele, és az a jó, hogy ő egy ilyen, és akkor úgy visz magával bennünket. Azt mondhatom, hogy Lőrinc Gábort az egyik elsőként kell megemlíteni, őnek is, a szülei is már régóta, az apukája is nagyon aktív volt, meg ő is már fiatalon elkezdte, nagyon fiatalon elkezdte itt az aktív munkálkodást a közösségért. Akkor vannak már újabb, fiatalabb emberek is, ugye a Varga Fábián, a Somogyi János, az ifjabbik Somogyi János, őnek az édesapukája, és úgy szintén nagyon sokáig. Ő alapította meg az egyesületét 25 évvel ezelőtt, úgyhogy ő is nagyon sok mindent megtett a faluért. Lehet itt mondani akkor a nők között a Varga Hajnalkát, Nagy Brigittát, meg vannak az újabbak is, meg vannak a régebbek is, azt is maga is talán. Hát most ott van a Bicskei még a régiek közül. Bicskei István, igen, akkor szintén. Ki még? Mostan gondolkodjunk. Hát ott van a Robi, a Rudics Robi, az is egy csöndös, ilyen egy nagy darab fiatal gyerek, már nem is annyira fiatal, de egy ilyen nem sokat beszél, de amikor oda kell tenni magát, oda teszi magát maximálisan. Igen. Úgyhogy az a jó, hogy a fiatalabbak és most már valahol érzik azt, hogy azért ezt meg kell csinálni, oda kell tenni, és oda teszik magukat. Az igen. A jó benne, hogy azon a pár napon mindig ettől félünk, hogy ja Istenem, hogy is lesz, és amikor oda kerül a dolog, akkor azért az meg van csinálva. Úgyhogy ez a jó benne.